pillanatnyilag a Vígszínház előtti kocsi feljárón vagyunk. Ez az a helyszín, ahol a Dökkesejű című 82-es film gyakorlatilag elkezdődött. Itt fogunk beszélgetni egy kicsikét Cserhalmi Györggyel. 42 forint. Jól van, tessék. Na hát, ilyen sofőrt még nem is láttam. Kering össze-vissza a városba, egész betegé tesz. Tessék, 20, úgy hajt, mint egy őrült. Igen, tessék, 40. Hát, tudom, nem fogom rongyos 2 forinttal becsapni. Tessék, 1. Mindjárt, itt van a másik. Tessék. A Dökkesejű egy nagyon fontos autós vonatkozású film. Van benne egy nagyon fontos autós üldözési jelenet, ez a 2 is. Július 1982-ban mutatták be ezt a filmet, azaz idén pont 30 éves a Dökkesejű. Mennyiről állítottam ki a számlát? 80-ról. Akkoriban nagyjából 3-4 foglalkozást emlegettek, mint a tipikus diplomás szökő útvonal. Az egyik a taxis volt, aztán a benzinkutas, a lángossütő, meg talán a zöldséges. Igen. Ez tipikus szocialista karrier történet. A rendszerváltás környékén nagyon sok fiatal ment tanárnak, csak azért, mert a papa azt mondta, hogy legyen diploma. Gyakorlatilag nem tanítóképzőkben. És az is érdekes, hogy ezek gyorsan átültek a taxikba. Ezek annyira nem tudták a taxi szakmát, hogy volt olyan, hogy én vittem fel az Endrődi Sándor utcába a csávót. Ez rögtön a rendszerváltás után. Az egy érdekes 90-es évek elejei GPS Cserhalmi György hangján. Teljesen így működött, ahogy most mondja. Teljesen így működött. Az hol van, mondom, cseréljünk helyet. Dugtam egy 1-est, 2-es, 3-es mentünk. Ja, hogy olyannyira, hogy nem csak hogy GPS volt, hanem robotpilóta. Ennyire, és ott ült a csávó, és csak hogy meg ne tudják, szóval. Simon, mi van? Maga nemrég van nálunk. Mi nem kérdeztük, honnan jött, miért jött ide diplomával a zsebébe sofőrnek. Túl voltam fizetve. Csak ne járjon úgy a szája. Ezt a balhét nem viszi el olyan könnyen, azt garantálom. Mit szívja magát? Egy szaros kis ellenőr volt. Fölkapaszkodott és azt hiszi, hogy megjött az esze. Ezt megjegyeztem! Jegyezze! Nem biztos, hogy mindenkinek beugrik, hogy hol is vagyunk és miért is vagyunk itt ezen a területen. Hátunk mögött ezekkel a mára tájidegenné vált autókkal. Ez a bizonyos kis utca, ahol Pesti Árpi lakott, illetve mögöttünk a házban Ági. Itt a Dökkesejű című filmnek egy fontos jelenete zajlott. Ez a kis tér, ahonnan Simon József taxisofőr elköti Pesti Árpi, dr. Pesti Árpi féltőzött kincsét, a piros ladát. Ez a tér engem az őrületbe kergetett, hosszú ideig nem tudtam, hogy pontosan hol van. Aztán egyszer egy nyűgösebb pillanatomban kiszúrtam, hogy van egy felirat, egy virágító piros Isolabella. Erre kerestem én rá az interneten, és a legnagyobb meglepetésemre kiderült, az Isolabella ma is létezik, mellette pedig ott van továbbra is az OTP bank fiók. Miért fordul itt jobbra, kérem? Meg kell kerülnem ezt a háztömböt, asszonyom. És ki mondta magának, hogy kerüljen meg ezt a háztömböt? Én arra kértem, hogy a Rajk László utcába vigyem. Ismeri a kreszt, asszonyom? Már mit érdekel engemet a kreszt? Én azért fizetem magát, hogy oda vigyen, ahova én mondom, nem pedig azért, hogy keringjen a városba, mint egy őrült. Panaszt fogok tenni. Lehet, ez a legrövidebb út, asszonyom. Na, ne mondja. Készült-e esetleg taxizással a szerepre? Mert ugye a nagy hollywoodi filmekben mindig az van, hogy én elmentem kommandósnak, beálltam orvosnak. Akkor a filmgyárban voltak taxisok, tehát a produkcióknak megvoltak a taxisai. És ilyen értelemben azért fölkészítettek, hogy mi az óra, hogy kell kezelni a taxis órát. Aztán egyszer kimentem a forgalomba, valaki leintett, kivittem a Ferihegyi repülőtérre. Igen. Ennyi volt a taxi fölkészítés. És mennyiről kérte a számlát? Nem kérte, baromira boldog volt. Mégis milyen érzés az, hogy az ember elmondhatja magáról, hogy ő volt az első és talán az egyetlen, aki kamerák előtt felpofozta és tökörrúgta Gáth Györgyöt. Emiért valószínűleg sokan irigylik önt, különösen a Kisvuk rajzfilm megrendezése óta.
Nem, hát a Pöri akkor még nem volt olyan hülye, mint mostanában. Hé, öreg! Mi a kurva anyádat csinálsz, te? Eredj már, te, gengó! Ja! A szentség. Egyes, halló, egyeske! Budaörsön vagyok a hegytetőn, egy őrült leütött. Hogy mennyire fontos a dökkesejű sokaknak, azt kitűnően bizonyítja az, hogy nagyjából a második mondat elhangzása után mindenki azt mondta, hogy természetesen benne van a buliban, és elhozza a féltve őrzött oldtimerét azért, hogy ma 2012-ben Budapesten megmutassuk, hogyan néznek ki ugyanazok az autók, amik 1982-ben a dökkeségükben szerepeltek a mai forgalomban. Hasonló témájú filmeknél föl szokott merülni, hogy a hatóságok, taxis vállalatok nem akadályozták a forgatást, mint minden flottó simán? Én úgy az emlékeim szerint nagyon segítőkészek voltak. Tehát beleértve a rendőrséget, beleértve a főtaxit, meg nem tudom még mi volt azon, azt hiszem még volt volán, meg fő. Ezek voltak. Hát például a posta kölcsön adta a garást, ott van a nagy szerpentin lejövet, ott döngettem, mint a barom lefelé. Az alagút felé mentünk, akkor előttünk ment egy rendőrautó. Tehát volt egy felvezetésünk, de hozzá kell tennem, hogy le volt kapva a motorháztető, hanem egy trepli volt fölrakva, és a treplin két ember ült, a Ragályi Elemér, az operatőr, és a Gonda Géza, a kameraman. És én semmit nem láttam tőlük. Tehát amit a résen láttam, meg valahol elő 30-40-50 méterre villogott egy kék fény, ennyit láttam, és döngetni kellett. Szóval ez bizalom nélkül nem megy. És tényleg azt kell mondanom, hogy az első számú biztosíték az volt, hogy elől megy egy villogó rendőrautó. Egy őszén, koratelén forgott a film, akkor Cserhalmi György már nem volt egy fiatal, illetve fiatalnak fiatal, de nem olyan nagyon kezdő színész addigra, mert azért elég sok film és színház szerep volt ön mögött. Talán már megengedhető, hogy saját autója is legyen volt. Húha, abban a pillanatban Kadel Kalaci barátomtól, aki a Nemzetinek az ügyelője volt, vettem egy 1005-ös Ladát. Csak nem, hogy Ladát pont. Igen, de azt most nem vagyok biztos benne, hogy ez kicsit utána volt, vagy kicsit azelőtt, ezt nem tudom. Azelőtt Polszki Fiatom volt, 1002-esem volt. Mi a fenén volt nekem? 205, volt egy gyönyörűm, egy GTI, egy 205-ös Peugeot, azt lenyúlták, azt ellopták. Na, azt gondolom 90-es évek eleje történet. Igen, hát ez valami egészen fantasztikus gép volt. Akkoriban a szocialista blokk egyéb országaiban a fáma szerint csak erősen megvágva engedték lemenni a filmet. Például a vége nem is szerepelhetett sok helyen, mert hogy
nincsen elvarva a szál, nincsen megbüntetve a gonosz taxisofőr, nincs egy tisztességes, szocialista erkölcsöknek megfelelő vége a filmnek. Való. Ez úgy volt, hogy például Moszkvában akkor a Nemzetivel vendégjátszottunk, és tök meglepetésemre tele volt újságíróval a szálloda, ahol laktunk, és mind a dökkeseiről faggattak. De voltak ott vagy 30-an, de tévéstáb is. És náluk úgy ment, hogy a robbanás már nem volt, csak a nő lemegy. És kérdezték, hogy miért ilyen hülye vége van, és mondtam, hogy bocsánat, az ott van egy robbanás, és akkor nagyon nehéz volt elmagyarázni. És ilyen szinten volt ez forgalmazható külföldön. Igen, mert hogy ugye... De Indiában már robbant, Japánban is robbant. Nagyon kevesen tudják, én is nem is tudom, talán 3-4 éve értesültem róla, hogy gyakorlatilag egyik legnézettebb módon 7 milliót emlegettek, hogy 7 millió magyar állampolgár látta ezt a filmet. Én azt olvastam, meg azt hallottam, hogy maga a Dökkesejű az nemzetközi szinten is eléggé sikeres volt. Én Japántól Ausztráliáig, Perúból, Indiából, mindenhonnan itt kaptam leveleket.